Kedves Moshimo professzor, mi van a legújabb találmányoddal? Biztos vagyok, hogy óriási lesz. Legnagyobb csodálód, bajkeverő Tomi. Kedves Tomi, túlszárnyalja a legmerészebb elképzeléseimet, de félek, hogy rossz kezekbe kerülhet. Ezért biztos helyre küldöm, ahol megtanulhat igazi kisfiúvá válni. Egy igazi robotboy. Emberi ökör. Élet a polcon. 280-as csuklóroncsoló! Egyes államokban tiltott! Ne itt használd, jó? Csak megmutattam! Tomi, ott vagy? Professzor, mi újság? Feljavítottam Robotboy vezérlő rendszerét. 8 óra zavartalan munkára van szükségem, hogy letöltsem. Ha? Ó, vagányütés! Oké, professzor, később beszélünk. Segítség! Felhívott Lola? Azonnal menj oda! Nagyon sürgős. És ne csinálj rendetlenséget. Mi történt, Lola? Kamikázi? Rosszabb. Justin herceg. Justin hercegnő? Hogy mondjam, nagyon unalmasak. Ezek a parasztok túl kicsik szolgáknak. Kik ezek? Tomi és Cass. Ők a barátaim. Ő Justin hercegnő. Apjával, Fredonia királyával jött. Apukám eladja neki a sportkocsi gyűjteményét. Amint apu megköti az üzletet, örömmel fogom elhagyni ezt az unalmas országot, ahol semmi érdekes játék nincs. Sok érdekesség van mi nálunk, amivel játszhatunk. Nagyon sok. Igen, van egy robotboy. Áó, ez fájt. Hol van ez a fiú robot? Hol van? Nem akarsz vele játszani. Nagyon unalmas. Látod? Nem csinál semmit. Bűvölő, megveszem. Hány aranypénz? Sajnálom, nem eladó. Haver, ez nagyon gazdag. Hagyj Jiment, hogy intézze el a dolgot, oké? Okay? Tehát, hogy senki ne vesztegesse az idejét, kezdjük az árverést 1 millióval. Gus, fogd be. $100 adok érte. Jó, eladva a hercegnőnek. Elmegyünk. Az új vezérlőrendszer lehetővé teszi, hogy tovább tartsanak az elemei, de ne feledd, a letöltést semmi nem szakíthatja félbe. Különben nem tudjuk, mi történhet. Semmi gond, itt leszek egész éjszaka, nem történik semmi. Add vissza a pénzem, te buta gép! Megmagyarázom! Azt mondták, te a Tomi fiúnak vagy a testvére? Igen, és akkor mi van? Nem szeretnél több pénzt keresni, amit videójátékra költhetsz?
Miféle tökfej? Adna ennyi pénzt egy ostoba babáért? Imádom kifosztani az idegeneket. Robotboy! Nyugodj meg, Tommy. Megtaláljuk. És ha nem fejezte be a letöltést? A processzora nem képes leolvasni az adatokat. Veszélyessé válhat. Vagyis? Nem képes megkülönböztetni a barátot az ellenségtől. Szuperaktiválhatja magát minden ok nélkül. Biztosan nem tudod, hol van. Gondolkozz, Tommy. Justin. Robotfiú, adod a cukrot Miss Pinkinsnek. Elmegyek a kaszinóba bakkarát játszani. Fényesítsd ki a kocsimat! A kocsmáddal, ember! Hogy tetszik az autóm teljesítmény képessége? Beszereltem egy új alkatrészt, ami megduplázza a sebességet. Azt hiszem, hogy... Oldalra kérlek. Kicseréltem a szövetét is. Befejezve. Rendszerhiba. Megtámadták a királyságomat. Hívjátok a különleges alakulatokat. Bevetni a fegyverzetet. Egy nagy győzelem népünk számára. Hívjátok a költőt, hogy írjon egy ódát, és pusztítsátok el a betolakodót. Állj! Ez az én babám. Miért játszottok az én babáimmal? Justin, mit jelentsen ez? Papa, büntess meg őket! Hallottátok? A börtönbe veletek! A jövőben, Justin, azt akarom, hogy a játékaidat tartsd a szobádban. Semmi gond, papa. Kidobom a használhatatlan játékok közé.
robot fiú. Ne! Megmondtam, hogy nem eladó. Paraszt! Folyamat befejezve. Nagyon jó, Tommy. Kiúszhatod a kábelt. És most normálisan működik? Annál is inkább. Próbáld ki az új lézeres célzót. Robotboy, leckésztesd meg Donit. Micsoda lecke ez? Közel se jártál. Apa. A babysitter. Édesanyád keres. Már is elmentek? Igen, bocs, Gász. Zsúfolt lesz a közlekedés. Hé, Gász. Hé, haver, mi van? Semmi. Te láttad az emberi öklöt? Igen, nagyon vagány volt, amikor a tag... Áú! Dani! Ő kezdte. Tessék, adok pénzt, hogy vegyetek pizzát. Pizza! És Tommy, vigyázz a testvéredre, amíg megjön Wendy. Wendy! Persze, csak nem hiszitek, hogy magatokra hagyunk egész hétvégén. De anya, Wendy csak egy évvel nagyobb, mint én, és ő kövérebb, mint ez a kettő együttvéve. Ó, igazán, Donny, én azt hiszem, Wendynek tetszel. De tudd meg, hogy itt hagylak, ha nem jössz. Megjelölt helyre érkeztem, doktorom. Na, igen, nagyon jó, Kalasnyikov ügynök. Ennyi az egész. Tetszik, amikor ilyen közvetlen vagy. Tudod, hogy bármit megtennék, érted? Az egyedüli vágyom, hogy boldog légy. Nagyon, nagyon boldog. Mi? Nem hallom. Nincs összeköttetés. Várj itt, Ró. Egy perc múlva visszajövök. Okidoki. Gyere, Gász. Menj te. Megvárlak itt. Na nem, csalni fogsz. De ha én elmegyek, Robotboy fog csalni. Robotboy nem csal. Gász csal. Robotboy? Hey! Szépen játszatok a babákkal, lányok! Ne legyetek rosszak! Debilek! Wow! Hello! Suzy vagyok, Wendy unokahuga. Wendy meg van hűlve, úgyhogy megkért, hogy én vigyázzak rátok. Szóval, ez a házatok, mi? Szia, én Wendy húga! Tommy, fogadok, hogy sok érdekes játékod van. Hát igen, de... igen, igen.
valaki hozza ide a Richter skálát, mert éppen földregést okoztál. Nem én voltam. Hey, Susie! Hagyd ezeket a butákat is, gyerünk a szobába az Ombréhoz. Persze, láthatom a te szobádat is. Várunk, Augustus. Jövök, anya! Robot Boy! Hol volt? Robot Boy, unja! Nincs időm, hogy megmagyarázzam. Jön az új babysitter. Ki kell kapcsoljalak. Jövök mindjárt, Suzi. Csak befejezem az edzést. 2, 3, 4. Vagyis 104. 105. 106. Augustus, 4-kor kelünk, hogy megfejük a tehenet. Igen, anya! Nem hagyom, hogy nélküle vegyék meg a finom pizzát! Nézd, Suzi, ez az emberi ököl. Itt nyomod meg, hogy kiold csodálatos erejét. Nagyon érdekes. Ó, az remekül néz ki. Vajon mit tud? Megfogható? Nem hiszem, hogy jó ötlet. Ugyan, ne légy gyerekes. Nem. Na elég, fiúcska. Vége a játéknak. Add ide Robot Boyt, most! Ez nem jó. Milyen boldog lesz Kamikázi doktor? Az én kedves Kamikázi doktorom? Hey, G-Man visszatért, és pizzára van kedve! Hey, mi történik itt? Remélem, csípősen szereted. Az ideje, hogy a babysitter hazamenjen. Ez könnyű volt. Te vagy az én Robot Boy, Csali. Robot Boy!
idő, hogy imádkozz. Most az enyém vagy! Hogy győztél, de soha nem fogod legyőzni Kamikázit! Soha! Ő szeret engem. El fog venni feleségül. Azt csak hiszed! Túl fiatal vagyok, hogy megnősüljek!